És akkor üdvözlök mindenkit befelé. Hello kártya. És akkor Jahodához random csapatot gyorsan kiveszek. Jó lesz az egy Furina. 13-as Diona és... Ayaka. Egyébként volt egy kis elmaradás megint természetesen a streamekből. Én késtem egy kicsit, de persze azért, mert mostanában egy kicsit meg vagyok rohadva. Azt gondoljátok a viccák, de nem. Igen, Jahoda, jó? Már ki vagy a fejemből egyből. Kijött a háttérből csak annyit, hogy rohadtul el voltam foglalva az elmúlt napokban, de mivel foglalkozok, az szerencsére most tetőzött, úgyhogy innentől kezdve már sokkal több időm lesz. Kiírtam már 3 rövid horrort is, úgyhogy elméletileg lesz. De 85. És hogy Ayaka. És egyébként lenne... Venti színap, ha meg lenne, de nincs. Úgyhogy csak a fölmentésem volt tegnap. Az elmúlt napokban kedvem sem nagyon volt egyáltalán elkezdeni a streamet, mert történt az, hogy próbáltam agyonverni néhány darazsat, mert nyilván beleköltöztek egy a taliskának a nyelébe, amiért valami jogból kifolyólag üreges. Próbáltam neki kapargászni, hogy gyere ide, leveszem a papucsomat, most agyonverlek. Villámgyorsan rászállt a karomra, megcsípett, ami ekkorára ragadt. Utána, nagyon jó. És úgy fordultam rá, hogy becsípődött az oldalam, ami azóta is fáj. Ez 3 napja volt, csak azért mondom. És ami a legjobb, hogyha gondoltam, jobb oldalt nem fogok feküdni, mert ott vége a világnak. Hajat fekszek, és azt a büdös, utána már nem tudok felkelni. Nem, mint anélkül is aludtam volna 11-12 órákat, hagyjuk. Na de, Jahodának mi kell? Lopá. Indítok egy kis időt. Mi most meg elkezdjük. Az eventet is rendesen el tudja majd kezdeni. Twitch chatet nem is néztem, pedig itt van itt lenne. Ja, és a C1-et, amit elfelejtettem. When even a fluffy meow ball fired by the purloin treasure flask from the element to see a 7. The fibula has a generative bounce, dealing the corresponding element of damage to nearby opponents. Jó, szinte fölmentése is megvan. Menj már rá. Megint ezekkel kell szarakodni, van elég morál, szerintem volt a milliárd szállatom, és nincs sok ebből, úgyhogy Nod-krai-ba mehetünk érte. Cruiserek jók lesznek. Sok minden most továbbra se lesz, se. Abyss az lett volna, csak nem volt.
Az is fiétos, még ezt se csináltam meg, de... Még mindig nem meri bentre még. Kellene rámenjek jobban. Jó, dupla heal lesz, szerintem így is be fogjuk szívni. Én mindig annyira ültem őket, hogy nem tudom, hogy... Gondolom ezek a kicsikék hílelik a képeket. Jó menetel rajtuk végig. Hagyj meg! Jó, mennyi zsebtünk van? Jó, 4-es alapszintre azért még kiteszem. Többire még bőven, meg szerda is. A artifaktok meg nullán. Ez melyik az amelyik? 2... Erre biztos, hogy nem. Valami jobb üresen. Ez például hindem is bónusz Masteryről. Defense alig kevesebb. Hanyas szintű nullásra, jó. Többivel meg még szarakodok később. Jó, egyszer minimum. Oké, furinát érdemes lenne nem gyilkoló módban tartani rögtön végig. Előtte ne fél élettel. Jó, szerintem túloznék, ha azt mondanám, hogy ez az évben ez volt a legrosszabb napom. A tegnap előtti volt az inkább, miután megcsíptek, megtekertem magam. Még mindig nem tudom, hogy tudtam úgy csapni arra a tetves darázsra, ráadásul a fűre, hogy becsipődjön. Ja, még értes szipkázatig nem váltanék ki Jahodára egyáltalán. Ja, ilyenkor teljesen fel kell tölteni a HP-t, mert máskülönben megdöglünk az annyira. Jó, na mindegy. Itt egy csisi mennyire jó lett volna. A healing bónuszt, azt várjuk a healing bónuszt, az a kajáknál működik-e, azt nem tudom. Nem beteszek csak azért, mert... És még ezt is.
Még egy szívós élet és vége. Jó, beaktiválom még egyszer, és akkor vége lesz. Jó, szép volt, akkor nem kell már több. Nekem már máshol se elmenni. Remek. Remélem, ennél nagyobb pofalokat már nem fogok kapni. Jól néz ki ez az artifact. Milyen ez? Homokóra. Egy ilyen... fegyvereket nem nézegetnék. Homokóra. Jó, meg is írja pedig. Defense 5,8. Ha több, akkor ráteszem. Ja, nem a defense, csak még kevesebb HP-t. Tartom egyelőre, és ráteszem. Egy színnyi plusz defense-re. Mert miért ne? Tényleg. Valami HP-s fegyvert kéne neki adni. Na, ha van. Például az a Recurve Bow. Azt ellenni tudom, nem baj, 37-esre minimum. Sok szírszar benne lelek. De még mennyit? Soha sebezni úgy se tudunk. Ja, az már R5-ös. Erre meg nincs egy darab se. Azon a mesterén indulunk, ez az. Hoppá! Majdnem felhiglelte végig. Jó, ezt az állatot inkább kicsit passzívba tolom, és akkor... ugye addig jutottunk el kb. Ugyannyi élettel. Vagy talán még jobban is.
visszük halat, mindent, nem baj. Annyira rosszul nem vagyunk. És annyi az annyi kaja el se fogyott. És akkor még egyet a 12-höz. Egy 30-as bearing. Meg még egy pici. Csak mert muszáj. Jó, 25 perc után meg majd mennék máshova. Ja, tényleg ezt a nagyon jót, ezt tovább viszem. Kivéve, hogy itt mutatta sokkal jobbat. Jó, azért HP-ról még nem tenném le. Egy picit. Ó, nagyon jókor. Jó, hogy még kéne a hírra, adjon meg. Csak egy kicsit. No. Jó, így is a legeffektíve. Jahoda hírje. És már erre bőven elég. Nem biztos, hogy ezzel a csapattal meg fogom egyszer farmolni, de 80-as szinten azért még rámennék egyszer. Ha már ne félek attól, hogy beledöglök. 8-as szint, és akkor
Secret is van. Aha, ide nem adott valamit. Ja, akkor továbbra is. XP-kért mehetek szerelőgetni. Az ott egy tojásra, várjál már. Nyugodjál meg. Jó, ennyi elég. Jó, még egyre elmegyek. Elintézik simán. Nyugodjál meg, ne csapkolodj! Úgyhogy nem látom most senkit se. Imádom ezeket a világlacsolókat. Küldi nekem növényeket. Ki ne dögöljön az összes, rögtön meggyújtják. Jöhet mindegyik. Jó, hogy ilyen sok van egy helyen, mintha fürtökön nőnének. Ez még mindig nem tudom, hogy van, hogy kéne kiszedni, de ha csak azért sem nézek utána. Onnan meg csak simán kicsempészem. Hopp, kéne még egy 6-os. Most már itt. Nem mennék annyira közel. A többit megnézem a vihar szigeten. Még egy 4-es. Akkor még Ainótól kölcsön veszek egy párat.
Hol vannak? Ott azon a járaton, igen. Már csak az az egy. Megtalállak meg én. Várjál, azt nem kell. Ne fulladjunk bele. És egy kis mara. Jól van, 78-ig meg vagyunk. Egy pici standard. Jól fogjuk majd még tudni fejleszteni, de egyelőre nem most. Ugyanis eventezünk. Láttam volna, hogy jó, még a milliászra majd legutoljára nem érdekel, mutagassál anyádnak. Tiszta szívemből tényleg remélem, hogy abszolút bele fognak bukni a milliászra Underworldbe. Annyira irritáló és idegesítő. Ja, na, így te ez érdekel, az nem érdekel, dugd fel a seggedbe. 50 féle értesítés ugyanarra a szarra, hogy nem érdekel, nem, bazd meg, nem érdekel. Recommended quest, természetesen megint nem érdekel. Trials of the Brave Warrior. Group of expert fighters has gathered near Nod-krai-i's Jahoda to compete for the crown of the technical martial challenge. While the competition is locked in a stalemate, the arrival of you and Paimon could be the key to deciding the winner. Azt a maskos életben mennyi szírszar van itt? Nem baj. Technical Martial Challenge in Nod-krai-i unique martial arts tournament has now reached its most thrilling of the moment. Oda vigyetek! A bányászást ennyiben megoldhatnám. Nem kell mindig elmenni máshova, mert ő is tele vagyok szirekkel, szarokkal. És be akarok ebbe a tetves növénybe. És ott fog várni már minket Kazuha. If late enough is right, the expert we've been waiting for should be arriving any moment now. Indeed, Mr. Secia, ahogy utána néztem, így mondják a nevét. Lengyel eredetű, vagy ahogy láttam. Vagy siec. The evening wind has already carried word of her presence. Greetings to you, Lotus and Paimon. It's been a while. Seeing you both in such good spirits truly gladdens me. Rég nem láttuk már egymás Kazuha, utoljára. Talán anekdotában. Azt is nem tudom, hogy tudták így elrontani. A régebbieket már be se hagyja, csak az újabbakat. Wow, didn't expect you to see you. Did expect you to see you here in Nod-krai-i, let alone chatting with the Lightkeeper. Hold on a second. Why does everything feel kind of tense around here? Épp most verekeztek egy kicsit. That is hardly surprising. The competition is at its climax, and the masters of martial arts who have gathered here
from various lands are now waiting for the final results. És várják az utolsó végső eredményt. Ó, verseny. Harcművészek. That's right, welcome to the finals of the Nod-krai-i Technical Martial Challenge. In contrast to a freewheeling, anything goes style of combat, the emphasis on this championship is on the competitor's use and mastery of weapon techniques. Fegyveres technikákkal győzik le a másikat. That's why our committee asked the adventurers guild to bring in a master swordsman from the Crux fleet as our consultant. Oh, it's all coming together now. So you're a judge for the competition this time, Kazuha? That is correct. I was a little surprised myself. I did not expect the word of the Crux clash to reach Nod-krai-i. Captain Beto and the others were just at a trade show in Nasha town. Now that their business has concluded, they are unlikely to come back anytime soon. Nem biztos, hogy visszajönnek egy idő után, ha már... Ja. Oké, de kicsit le... Csak... Annyira imádom, hogy... Ilyen szarul tudják... Ebbe beszélek, igen. Megcsinálni ezt a kábelt, a jelek és a mozgásra is elmegy. Ilyen nem fognak visszatönni a Crux 2-vel. Olyan hamar, as for myself, I presently have some leisure time and possess some measure of experience from the Crux clash. For that reason I accepted Mr. Sitch's invitation. Elfogadtam Surcsalő meghívását. Thanks to Mr. Kazuha's keen eye and his almost perfectly impartial judgment, we've been able to make good calls even in the most chaotic matches. But now we've run into a problem. Each of the three finalists have their own strength and none of them can overcome the other's techniques. At this rate, they could fight for days and still get no result. No result? In a competition? Oh, Paimon's never heard of that before. In my opinion, we would do well to proceed with that plan. Agreed. We'll have to rely on our expert among experts here to resolve our problem. Huh? What's going on? Why is very slow to start here all of a sudden? If we were to demonstrate a portion of your skill, it might be enough to break the stalemate. Azt akarjátok, hogy összebuzuljak velük, mármint hogy elintézem a dolgokat? No, not quite. As a champion of the Crux Clash and the true master of martial arts, you will serve as the final trial to determine the victor. You will face each of the three finalists in turn, and we will assess them based on the challenge they present to you. The finalist who achieves the highest score will be crowned champion, and to recognize your contribution, we'll award you half of the original prize money as compensation. Ez kicsit too generous, hogy mondjam. That's a rather unheard of solution, Paimon thinks. But I'll definitely break the deadlock. It'll definitely break the deadlock and we'll come out better on the other side too. Pretty neat solution, Kazuha. Bizonyosan érdekes megközelítés. That settles it then. Thank you for doing this, Rush Lotus. Each of your three opponents has their own signature skill. I'm confident you will enjoy the bouts and demonstrate the bearing of a true champion at the same time. Egy igazi bajnok, ugyanúgy. Úgy, haha.
De nem fogom ezeket felolvasni. Toughness, ugye, hogy ez a peri rendszer, mint a tavaly volt. Jó, szép egyesével mindenkivel beszélgetek, de Budanovával kezdtem először, mert azt láttam, hogy miután legyőztem őket, csak Budanovánál történt meg az, hogy már nem tudtam megnézni a többi párbeszédét. Valami ügyi-fogyi oknál kifolyólag. Diminished 7 arpeggio, operative sword instructor Budanova. Would you like some cake, Lady Veres Lotus? Ladynek hívtál? Yes, you're a friend of Lady Artnek, he knows. And someone my boss respects. So of course I have to pay you the utmost respect too. Why are you here instead of in Fontaine? Oh, it's just some usual shuffling of personnel. The Lady Marioness truce took quite a hit earlier and will need some time to return to their full combat capabilities. Apart from local reinforcements, Lady Arlecchino has also sent several companies here to Nod-krai-i to strengthen the defense of the Design Bureau, along with some other areas. Igen, elszabadult egy kicsit. A Design Bureau-t megvédeni a többi területtel együtt, hát meg ugye a bugyborékok kitüremkedése után. Now that things have settled down in Nod-krai-i, the companies are getting ready to head back to their old posts. That's why I've been given block leave and the reason I'm lucky enough to take part in this competition. Miért ne? Egy étel az asztalon, akkor bele is kapunk. Now, I just realized it's all gone. My apologies. I'll make sure to bring more sweets from Fontaine next time, so I'll always have some on hand if I see you again. Oké. Nem is szoktak a fotói operátorok működni. Should I say, I've been waiting for you and strike right away? If you want, you could have it. But if I raise my arms against you in Town and Lady Arlecchino finds out, I'll certainly be punished. Akkor ez azt jelenti, hogy ő a zárvaházból származik? Ki tudja. Végül is az instruktorokat onnan képzik ki. Besides, I'm not that arrogant, mint akik járják a Fontaine-i mezőket. I wouldn't dream of trading blows with you without some rules to keep things in check. And according to my students, you'd beat me in an instant, so I'd best not make a fool of myself. Akkor legközelebb. I'll be waiting for you. És akkor leverem őt rögtön, ha már beszéltünk vele. Hello, final trial guardian. Would you like to begin with the contestants now? Találkoztunk már ezelőtt. You remember me? You've got a good memory. You saw me at the Lightkeeper's office when you were on an investigation, amit itt még mindig nem csináltam meg. Jó, mondjuk az ágyúzás ott a végén az nagyon jó volt. I was called there by Lady Nefer to handle some paperwork. Thank you for all that you did for Sergeant Major Saucy. Akkor kezdjük is el. Alright, please follow me to the arena then. Ja, hát akkor mindenkivel kezdek. Akkor diminish server for Peggio. Krajowski is a Kraj. Detailed swordsmanship instructor working for the Fatui Harbinger the Knave. Fond of playing symphonies with particular melodies while training recruits. Their moniker comes from their tendency to perform knockout blows to their students when a certain chord is played. Egyből ki tudják ütni az ellenfelüket, miután egy bizonyos melódia játszódik.
Rumor has it that the minister of Arpeggio, érdekes, hogy ezeket a zenéket nagyon nem halljuk, miközben küzdünk velük, ezt így valahogy elrontották, na mindegy. De mégis, hogy külön kiírják. Pedig maxra van állítva a zenehangerő. Rumor has it that the minister of Arpeggio and Wise-suit, vagy hogy a tökönbe kell kiejteni. Ma is tanuljunk valamit, megnézem. Y-suit. Finn eredetű. Jussiet, és finnül. Üsseut. Mondjuk az Üsseutnál. Rumor has it that the minister of Arpeggio and Üsseut were childhood friends who even served together on the front lines. Those, for some reason, they parted ways some years ago. Over the winning a fight between them has long been a hot topic among the lower ranks of the Fatui. Sokat vitáztak a kicsi harcosok, hogy kigyőznek közülük. Mi a peri. But for the perfect parry against your opponent's skill, the significantly reducing damage, so need to do again. Magyaráz a posture break. Are you ready? Ja, várja. Sure, let's do this when you're feeling ready, only when it's truly exciting. Előtte... Kezdjük is, alright, and the finalist is about to take the stage. A perfect opponent to film me as you said between the other style. Mondta Kazuha. Yeah. Alex fixes somebody exposed, és a többi már ugyanúgy elmondja 50-szer. The final slaughter has taken the upper hand. Jó, az még csak gyakorlás. Gyere rá még, ez az. És hol nincs. A measured victory, that's class. Ez volt az osztályharcos. Ready, bizony ready. Hiába mutatják, hogy összeszűkül a szemük, ha nem is látszik. The format has begun. Please give it your all. Föltekerülés, de magyaráz még mindig. Na, ne nézeges a szoknyám alá. Jobb. Nem azért, hogy nem tudom, hogy jöttem ki ebből, de mindegy. Jó, sokkal egyszerűbb végre, hogy egyszer már meg volt főmentésen is. Kíváncsi leszek arra a nagy állatra.
Travelers has defeated the finalists swiftly and decisively. Thank you for your time, Lady Lotus. If you become one of us, you'll certainly be an instructor of the instructors at the Fatui. It's just too bad that given your abilities, there probably isn't any organization in the world that's good enough for you. Talán a Hexen Circle. Ilyenkor érzem azt, hogy választhattam volna étert rögtön a játék elején. Mindig lelériznek, meg lehölgyeznek. Jó, mondjuk az már basszus 5 éve volt. Nem listen close, Vieri, nem Vieri. Proof of the cognoscenti még mindig nincs meg. How things been lately? I hope all is well. Már nem vagyok olyan fáradt, mint előtte. Nem a nevemben beszél. But I hear that you continue to extend your assistance to individuals of all stripes, even at the risk of your own safety. Or perhaps you have already found the secret of balancing the rigors of battle with the comfort of rest. If that is the case, it is a secret I must learn from you. Sumire. Also, you're the fine Nod-krai-i guardian that Mr. Sergio was talking about. That's reassuring, és te? Inspector Sumire of the Shumatsuban. I'm here with my Ninken partner to sharpen my martial arts skills. So I have spoken of your abilities many times, and now I may finally witness them for myself. Igen, ő volt az, akit láttunk a Dragon's Spine futóversenyen. Azt adta a kis kutyának kihívásnak, hogy találja meg Sayut. Még akkor, ja, ott álltak a leszakadt hídon. Please don't pull your punches with any of us. I'm not the one footing the medical bills for the other two anyway. Gaumaru? Cool. Milyen kis aranyos kis kutyus. Cool. This Ninken seems rather fond of you. Its eyes are sparkling with excitement. Nem így hangzik egy átlag kutya. Oh. A good doggy. The sparkling of the Ninken's eyes intensifies. Seems like he's really pleased. Játszok veled egy pillanat, miután megverlek. Kú. A életbe. Gaumaru. It's the Ninken I've raised since it was a pup and true model and leader for the newest generation of Ninkens. Gaumaru may still be a little wet behind the ears, but with the new and improved training method that was put in place, ilyen furán fogalmaznak, hogy nedvesre fölemelt, akkor szárítsad meg. Its better capabilities, melyik is betű, should be on par with Mr. Final Ray of Dusk Tarumaru at his prime. Yes, we should be more or less there. I hope you do enjoy the battle and please don't be too hard on Gaumaru. Még azt mondtad, hogy don't pull your punches. Otherwise I won't be able to bear it. Ezért nem fog nyerni. Goodbye, take care. És akkor most várjuk meg. I didn't realize that the Like was so involved in this competition too. Nem gondoltam, hogy a fényesen meg tartók is itt betagozódtak a versenybe.
I suppose I can be honest with you, since you work with Lady Nefer, this competition had nothing to do with the like your personal regionally, and we generally don't get involved in events like this either. However, to ensure our combat readiness, we have to learn about and assess the combat capabilities and various parties from time to time, as in the masses. And personally, the more I know, the better too. That's why I went along with Sunny's suggestion to hand the hosting his place. And I've definitely seen several really capable individuals in the action so far. Unfortunately, most of them are no longer here after being eliminated by our three finalists. Kár többiek nincsenek itt, miután a három döntősre intézte őket. Actually, I'm also really curious to see what happens when Mr. Kaidehara really goes all out. Our three finalists are pretty much aces in their own right. If you ask me, the only people in Nod-krai-i who are better fighters than they are would be Lady Nefer, Flames Officer Illua and Jahoda. A három döntős maguk ligájában nagyon jók. Ha engem kérdezel, akkor a legjobb harcosok Nod-krai-ban Lady Nefer, Flames, Illua őrmester és Jahoda, but I can't help feeling that under Mr. Kaidehara's polite and easygoing presence lies a certain depth quietly profound. Even during matches that have left me slack-jawed, he seems long accustomed to such scenes, delivering calm and objective commentary throughout. Végig objektíven kommentálja a végeseteket. Of course, that humble yet unflappable manner is something every warrior, or more elegantly put, every martial artist can learn from. Hát, élet és halál urai voltunk mi együtt. Megállította egy isten pengéjét, és egy isten bábét, de úgy is mondhatjuk. Ez valami metafora? If it is, it's certainly a striking one. With such high praise coming from you, it seems I haven't been giving him the respect he deserves. To make up for that, I shall personally throw dinner is Mr. Kaidehara's honor after the competition. És mond-e bármi mást itt? Élet és halál urai, no wonder the way you two interact is like comrades who have fought bloody battles by side. To be someone to stand beside you against powerful foes, that certainly commands respect. To make up for that, certain dinner, igen, adjad a kaját, de nem most még. Kezdjük a gáomarut. Leader of the Shumatsuban, up-and-coming Ninken-troop accompanied to the competition by Inspector Sumire, is a rising star of Inazuma's martial scene in Gaomaru once traveled to Dragonspine to train and significantly increase his strength, going on to defeat all ninjas and ninjas from the same cohort in the Shumatsuban's internal trials and withstanding Sayu's strongest attacks for a record-breaking amount of time. Its attacks embodied the essence of Ninken blade work, speed and precision. Ilyen rekord ideig tudta állni Sayu támadásait, de úgy tűnik ő is elbukott benne. Mikor mondták, hogy az lesz a küldetésed, hogy megtalál Sayut, miközben végig azon a kis dombon állt. Jó, hogy azzal kezdi, hogy rögtön a duplájára nő.
utána nem megjegyezni, hogy rögtön csak egy újabb katona. Még mindig mennyivel egyszerűbbek ők ketten, mint az a nagy darab állat, aki kb. Kétszer akarom, mint mi. Az az officer. Fekszik. Ja, az is meg volt bőven. Akkor ez az officerrel nem is nagyon lett meg a 1:40 alatti idő. Valami azt súgja, hogy ja, nem lesz elég idő majd Jahodát tovább fejleszteni. Ja, kutyának nem csináltak külön szemöldök animációt. Dupla kutyus. Annyi villogás van, nem tudom, hogy miért kellett volna leberézzem. Együtt és az... Na. Nem tudom, mit csináltam. Olyan egyszerű volt még a felkészülésben. Na. Nyugi. Meg lesz az 1:40. Ugyanúgy. És még az utolsóval beszélek egyszer. Onyx Gate, Bombardier Perucik Stepanyan. Azért tényleg mond még érdekesebb dolgokat. Greetings, Rush Lotus, I've been told that you will be my trial. I do hope that the experience will be enjoyable for us both. Milyen érdekesen kedves. Courtesy is the air of the civilized. While it is present, it passes unnoticed. Yet once it is withdrawn, its absence is immediately and keenly felt. That was the lesson Major Valerie taught me when I first enlisted. Though these were not his exact words, it was, I believe, what he meant. Major Valerie is one of the people I respect most, and I take great care not to utter so much as a single crude word while I am in camp here, after being assigned under the Lady Marionette. Even when I had an unfortunate clash with the Frostmourne Science and had eggs thrown at my face, még a tojásra is dobáltak meg engem, I still didn't resort to insults or violence. Instead I tried my best to reason things out with them. Érdekes, ahogy itt mondta, hogy nyugodtsága, meg a kedvessége a civilizáltak levegője, míg jelen van, mintha nem is történt volna semmi, ha nincs, akkor azonnal érződik, bár
Az utóbbi években rohadtul nem így van, mondjuk Magyarországon talán ideje rohadtul nincs így. Still didn't result to violence, igen. Igen, nem sok fatai katona van olyan jó, mint te. The only time I lost it in these past years was upon learning that the Lady Marionette had met with a mishap. While I have never received a direct order from the Lady Marionette herself, her Brasco Land Cruisers are undeniably reliable. Azt így kétszer gyorsan egymás után. Undeniably reliable and durable. Undeniably reliable and durable. To become a steadfast war machine like the Brasco has been my lifelong pursuit. When the white-handed and unreasonable master stormed the experimental design bureau, my blade was chipped from all the fighting. Yet I still couldn't stop them. Hazavágták a fegyveremet, és még én sem tudtam megállítani őket. If not for the Brasco Land Cruisers, they are helping me break through, I would not have survived at the docks. Though I nearly perished later in an energy field cast by another one of the 11 Nod-krai-i. But that's another story. Ja, mindkét árkon questet megjárta. When I learned of the news while lying in the hospital, I was plunged into utter shock and terror. Igen, a társaim és én legyőztük a tettest. És most készülünk másodjára is. Yes, you did. Speaking solely for myself, I would like to offer you my utmost respect. És ha már doktoréről van szó, hogy másodjára is visszajön egy ilyen kvantumgenyó formában, annyira utálom, hogy mostanában gyakorlatilag kötelességüknek érzik az ilyen bejelentő streameknél elszpoilerezni azt, hogy ki lesz a következő boss. Vagy nem bánnám annyira, mert mondom, a spoilernek, ha jó a történet, akkor nem feltétlenül kell elrontania magát a teljes történetet, mert úgy, ahogy élvezhető. Viszont amikor Paimon és a Traveler azon morfondíroznak, hogy mégis kiállhat-e mögött az egész mögött, beszélnek ebből a több órás Alconquest ideáéből fél órát, hogy vajon ki lehet az Venterről is tudtunk beszélni, hogy van egy tippem, de ő már rég meghalt, nem tudom ki lehet az, miközben ott áll egy kibaszott órásplakáton, amin órásplakáton úgymond, hogy hirdetik, hogy Dottorra visszatér, bazd meg, nem is tudtam, hogy ki lehet az. Annyira ostoba az egész. És gyűlölöm az egészet. De hogyha, oké, hirdessétek, leszarom, legyen ott mindenhol, hogy ő lesz a következő boss. Szarjál be a meglepettségtől, de legalább ne játsszuk a hülyét, és ne mondassuk el olyanokat a főszereplőkkel, ami teljesen hülyén jön ki. Mert egyszerűen undorító ez a... hogy a karaktereket gyakorlatilag óvodásoknak nézzük. Vagy már, hogy tényleg a játékosok már forgatják a szemüket, hogy még egyszer elmondod? Baszki. Na mindegy, annyira elegem van ebből, csak ki kell tartjam magamból, mert ez rahelyes. Vagy hagyják abba a leszpoilerezést a bosszoknak, vagy kicsit pörgessék fel a párbeszédeket, mert a kettő együtt katasztrófa. Na mindegy. Yes, you did. Speaking solely for myself, I would like to offer you my utmost respect. Meg amikor tanakodunk azon, hogy vajon ki lehet a csukja alatt, miközben már 2 éve tudjuk, hogy aki így beszél, meg ilyen kimért, meg ilyen biszaszok lógnak a hajából, az Pantalone. És így fejtegetjük, hogy ki lehet az, és mélységén neki, és nagy nehezen kiderítjük, hogy ő is fatújakori harbinger lehet? Nem, azt is tudjuk, hogy hanyadik. Jó, talán még nem tudjuk azt, hogy hanyadik, mert annyira nem néztem utána, csak azt a
videót láttam, ahol ott vannak a harbingerök, és temetik Signorát. Még én mikor olyanokról kell gondolkodni, mert tényleg amúgy, jó, nem azt mondom, hogy olyan legyen, mint a Twin Peaks, hogy azt se tudom, mi történt az egész végig, és soha nem derül ki, hogy konkrétan mi történt. De egy kis rejtelmességet hagyjunk a játékosoknak. Now that I'm under the command of Major Valerie again, I may soon make my return to Snezhnaya. Hát ha találkozunk vele, I suppose that to have received your guidance here in Nod-krai-i before I return would make my tour here all the more honorable. Akkor nem fogom vissza magam. Certainly, you can beat me up until I end up on all fours, oh yeah, and that will suit me just fine. Akkor később visszajövő, sure that is give our finally some time to prepare in the meantime. Akkor kezdjük. És az utolsó elverendő. Soldier hailing from the famed first Grenadier Guards of Snezhnaya and Mother Warrior in the third company assigned to guard the Experimental Design Bureau, he has received numerous commendations for his performance in live fire exercises and battles against monsters, and is considered to be Major Valerie's star student. Bombardier Poruchik Stepanyan's confirmed Wild Hunt kills during the battle to defend the Experimental Design Bureau, total 61. Despite having his weapon shattered, his legs broken, and being on the verge of death from his fight with the Rear of Sonari, he nevertheless managed to crawl to his forces, relying point, thus securing his survival. Hogy ő volt annak a csatának az abszolút hőse, széttört a fegyvere, lábai eltörtek és halál küszöbén állt, miközben a Rearrel küzdött, el tudott kúszni a támaszpontig. Na jó, nézzük mennyire lesz szívás. Ezzel a Stepánnal. Sok tüzétől nem tudom mikor villog rendesen. Hogy elcsesztem? Ott a vele bozogány. Ott a tüze végig és nem. Nyomja bele neki. De betalálom így. Akkor van szelem, de nem szelelek. Ja, tényleg még alá megyek a bőrinek, úgyhogy... Measured victory bizonyám. Former trial. Na, és egy utolsó. Jó, túlléptünk az időnkön, de még van hosszabbítás, meg később indítottam, 17 másodperc. Egészen pontosan. Ja, Masztól még mindig nem látszik, hogy gonoszan néz.
mennyivel jobban megy, mint a fölmentésen. Egyből. És csipegethetném lóra, de nem fogom. Söptessük meg még a seggét. Hopp, hopp. Ja, egyből fel kell használni, miután szétszabdaltuk a seggét. Akkor eltűnik rögtön. Elszelel a szellem. És nem tudtam el. Igen, mert túl nagy a lendülete, úgy néz ki. Hogy... Na. Looks like the farm is performing better than expected. És most több lesz meg. Na ezért mondom. Ezért lesz ő a legjobb. Hogy épp, hogy nem lett meg a mocsokkal, tovább vagdostam volna. És egyszer nincs meg utána. Annyi neki. Jó, hogy nem olyan nagy a cooldown. És a dupla csapó. Fölgyújtja még a helyi növényzetet. Hogy bele nem ment bele. Jó, hátra lévő idő is csak annyi volt. És mindenki. Kiváltva szépen. Kivételesen nem kapunk semmit a potunkba. És már itt nálunk mellettünk. I believe you have already made up your mind, Orosz Lotus. Let me recall my lines. This has been a truly spectacular and thrilling competition, and now it is time to announce the results. We would like to invite our final trial warden, Orosz Lotus, to name the champion from among the 3 finalists. So Orosz Lotus gets the chance to choose the final winner. Wow, this has to be a first. Looks like Orosz Lotus has become the most important judge in this challenge. A legfontosabb bíró ebben a kihívásban. Abszolút Onyx a Gate. A legegyedülálló közülük. Az egyetlen, akire nem tudtam egyből megcsinálni a 100 másodperc alatt itt. Yeah, it must have been tough dealing with this big and tall fatoos wielding a greatsword, alright? Who, me? Thank you for this honor. It really means a lot to me. Everyone's done pretty well, és ez a kameraszög valami eszméletlő fasza. Nem látjuk őket egyáltalán.
My guess is I was just fortunate enough to get a better beat on Vere's Lotus's pace. Rough. See that, Gaumaru? You must learn from Onyx Agate. Nicely done, Bombardier Perucci Stepanian. I'm sure Mayor Valerie will also be proud of you. Why we're not holding a grand prize ceremony, I say that you all value practical combat and tend to keep a low profile in your daily lives anyway. This honor coming from Vere's Lotus herself is just about the highest honor one can receive in Nod-krai-i, and one that far surpasses ordinary trophies and medals. A sima mezei trófeákat és medálokat túlszányolja. You folks are pretty the very first in the whole of the world to receive a prize from Vere's Lotus in this manner. We do not need any pomp or ceremony. This is more than enough. Isn't that so, Budanova? Of course, maybe my people can host the challenge the next time and make it an even bigger affair. We should have at least 100 competitors in the qualifiers to start with. That way we might be able to discover some unknown or unaffiliated talents. That makes a lot of sense. The Bombardiers will also be pleased to organize something like this. I shall write up a proposal for Mayor Valerie. The Shumatsuban will also, if organizing this thing is going to cost tens of millions of more, then never mind. But the Ninken troop will take part nevertheless. Attól függetlenül a Ninkenék csatlakozni fognak hozzá, még ha nem is a szervezésben. Whoa. I thank each and every one of you for your kind offers. However, it is my opinion that once a competition like this is held and funded by a powerful faction, things may be a little different. Ha egy erőteljes alakulat pénzeli ezt a versenyt, akkor kicsit máshogy mennének a dolgok. Would any of you be able to resist the temptation to recruit any unaffiliated competitor who performs well, for example? Ah, Kazuha, do you mean? That's right, the best candidate to host a competition like this would be the relatively neutral Adventurers Guild. Nehogy a végén elcsalják. Igaza van. A verseny maradjon verseny, és semmi más. A versenyért tartsák meg. Yeah, Paimon thinks she gets it too. Allow Paimon to state things bluntly then. Although the two particular contestants this time round have been really polite, some of your colleagues can be super mean and even get right to attacking us without giving us a chance to speak. Még így támadnak minket, mielőtt még beszélni tudnánk. Nyelvünket is kivágnák, ha hagynánk. If the Fatui end up running this competition, who's to say they won't end up recruiting the top finishers? That means we'd basically be helping you scout out talent to fight against us. Mire segítenénk nektek tehetségeket találni, hogy harcoljatok ellenünk. There's no denying that now. I hear that what you two are saying, but I can't make any promises on behalf of the others. Different units have different missions and ways of doing things, and the words of this mere junior officer do not hold much weight. Mr. Kaidahara makes a valid point, and Vere's Lotus and Paimon's concerns are just as understandable. Alright, you two, stop scheming and just enjoy the thrill of combat like Gaumaru over here. Rough. You're right, a foot soldier like me should leave matters like this to my senior officers and focus solely on combat. The next time we face off, you can expect to see improvements in my skills. And I,
We'll make sure to bring enough cake for everyone. És ahogy ígérem, ezt szintén nektek majd december elejétől. Jó, néz ki, hogy megkaptuk azokat, csak külön nem tette őket be. Egyébként túl nagy vissekre majd másfél hét múlva nem fogok várni, és ne is várjatok tőlem. Különösen, hogyha lesz megint valamiért, mert miért ne Chronicled Wish rögtön a következő verzió elején, és egyébként kíváncsi vagyok, hogy skippelni fogják-e a nyaralós eventet, ha már ennyire előre hozzák majd Sneznáját. Egyelőre annyit láttam, hogy Columbina lesz majd, meg Santana jön majd karakternek, és hogy Fontaine-be fog játszolni, bármi is lesz majd. Igen, hogy mutatták azt a képet a bejelentőnél, lehet, hogy simán nyaralni nem fogunk elmenni. Bárki tudja. Az, hogy nyaralás és Snezná inkább telelni. Ruff. Looks like Aomaru had a really good time. Thank you from the bottom of my heart for the guidance. I hope we can do this again in the future. Vele még már beszéltem. Everyone's happy? Ja, ez a vége. Oh, looks like everyone's happy with the results of the competition. Time for me to head back to work. Life is unpredictable and no one knows what the future holds. Maybe one day if I get fired from the factory and you have your own team, I might just come join you. Ha lesz egy saját csapatod, talán csatlakoznék hozzád. If that time ever comes, I hope you won't turn me away from being too weak. This visit to Nod-krai-i has proven most rewarding. Beyond the delight of witnessing some splendid natural scenery, I also had the privilege of learning from this distinctive martial contest. Meg volt a lehetőségem, hogy jó, szerencsére, hogy ha fáj az oldalam és tüsszenteni szeretnék, annyira fáj az oldalam, hogy inkább nem is kezdi el, mert belefájdulna. Én lehetőségem volt arra, hogy tanuljak másoktól is harcászatot. Your presence at the event has also given one much more food for thought. I should certainly write down what I witnessed in my travel journal. It is almost time for me to return to the Crux fleet. When my journal is finished, I would be honored if you could spare a moment to read them. Igen, többet is dolgozhatnánk együtt, mint így a jövőben. Sure, there will be more opportunities like this. I look forward to seeing you again. És megnézzük, hogy ennek van-e értelme, ha mást választok. És nézhetünk tájakat is együtt később. Sure, there van opportunities, igen. És akkor nézhetjük ezt a csodálatos tájat itten. Now I can tell my comrades that I had fine battle with Rush Lotus. They'll be howling from jealousy. It would be my pleasure to have another exchange with you again, should we see each other in Sneznája in the future. Micsoda közönségünk van. Jó, itt valaki nézi a csatát, még ha nincs is. Egy gyerek, aki nem tudom, valakit játszik, aki nincs ott. Egy csáva, aki nagyon gondolkodik, és egy nő karbatett kézzel, 4 embert érdekel ez a hatalmas csata.
I've gathered quite a bit of intel this time. I suppose it's good business etiquette to share them with the Curatorium of Secrets. Ha Nefernek segít, akkor benne vagyok. I'm actually indebted to the Curatorium in a way. Miss Nefer has provided us with intel that has helped my squad on several occasions. És örülnék, ha megdobnának egy Intel-el, ami erősebb, mint az i7 4000-es. Oh, you'd like to retrace the battles? Please, by all means. De nem. Már nem kell az nekünk. Ó, és még van napi. Attól függetlenül még Swift Sailor, Taste of Home, Plug and Play. Jó, legyen Swiss Slayer. Band of Rogues, nem van semmi, de legalább ne vigye el a pontokat. Feleslegesen meg legyen is valami. Mennyit kaptunk? Ó, van annyi. És a következőre természetesen nem maradt. Semmi végre. A Nebóban rohadt sok. És egyelőre Recurve Bow. Csak a kis HP-nk legyen. Fegyvernél egyelőre nem nézek rá, hogy mi kéne nekünk. Meg még mindig a találkozás lenne sokkal fontosabb. Bárki bármit mond, nem érdekelnek az artifektek. Legyen a legjobb 8-as szinten, vagy ami mind százalékos. Még ezt jobbnak írja, és Mastery is van, ami kell. 28% HP. Defense-t is veszítünk vele, de nem baj. 8 szintű minden jó ezen. Flat HP és borzalmas, úgyhogy mehet bele mind. És van még 2 atomfost. Jó, nem olyan rossz, de mehet. Nem kaptunk olyan rosszakat. Ó, de hogy nem például ezt. Meg ez menthetetlen. És csak a HP-ba teszi, hogy legalább legyen valami. Jó, defense-be attól meg tehettem volna, hát ha nem pusztulunk bele. Nem baj, ha híleli. Hát elég adott bele valamit. Többi. Miningot meg később elintézem.
És még akkor... Jó, mindenképp egy XP-set. 40 ér. És akkor már meg is vagyunk. Egyelőre vele, inkább a cruisereket. Hát a fölmászik, nagyon jó ez. Menjed és vissza. Ó, egy ilyen mocskos állatot. De nem szeretem ezeket. Hagyjál meg a... Elejük, ez nem az, ami lapja az életünket folyamatosan. Csak simán bődületesen erős. Ó, és még egyet, mert miért ne? Miért ne küldje nekünk még egyet ebből? Nem volt belőle elég már? Ó, dehogy.
sebességgel rendesen. Ez fájdalmasan sokáig tartott. De legalább megvan. Jó, és csak ott már a legközelebbi fejlesztésre egyelőre elfogyott az időnk. Bőven. Ide még adhatom volna rá, ja, pont nem. Nem Land Cruisereket kaptunk. Azt majd elintézem, hogy jobb legyen. Még fegyvereket nem nézegetek egyelőre. Jó, mi kellett nekünk egyedül, az a Land Cruiser-es cucc. És csak semmi bónusz, az a lényeg. Semmi bónusz az égvilágon, több itt meg felesleges. Igen, ez hílel, ez pedig nem hílel. Akkor egyelőre csak a híleset. Jó, és akkor ez lett volna egyelőre ez a mai. Egy pillanat, még lesz több. Mai Jahoda fejlesztő. Köszönöm szépen annak, aki itt volt, Kártyának, hogy benézett. És akkor holnap rágazom még. Meglátom, hogy mivel. Remélem nem telt meg teljesen ez a pénz. Ezzel egy jól van. Nem a creating. Depós. Van, ami Jahodáiknak kell, igen. Indoor, the orderly grid of secrets, this distinctive workspace draws heavily from the layout of the Curatorium of Secrets, faithfully recreating the scene as it appears when its owner is hard at work. Everything is arranged in meticulous order. Information analysis is a demanding and complex task. When threads of data intertwine, it's easy to feel at a loss. Yet in a room where every furnishing is thoughtfully placed and every supporting tool close at hand, the mind may find greater clarity and productivity is sure to follow. Még mindig
Nem tudom miért így kell kivenni. Hoppá, nem akartalak kinyírni még. In a question with a price tag. Nem a creative. Question with a question. Nem az I know-éknál van. Question with a price tag. Nem kell túl sokat egyelőre erre. Erre se ártana egy keveset, de majd később. One-legged round shield. Egy lábas kerek pajzs, a sturdy, durable round stone table that can be found within the stadium of the secret flame, nem secret. It is hard as a round shield to the point that even a club swung by some drunk patron would not even put a dent in it. It is said that because they have a very similar shape to sites of competition, the round tables of the very inn are at times seen as battlefields in some sense. As such, other than round shields, they are also known as blazing battle tables. Annyira szeretik az alliterációkat errefelé. És még egy kis kaját csinálok, és ennyi az annyi. Jó, felolvasom még ezt így a végére, mert miért ne? The arena of the inaugural Technical Martial Challenge, which is overseen by Seiichi with Kadehara Kazuha acting as a special guest judge. The contest has has already reached its final stages with 3 potential champions locked in a stalemate. Dr. Seiichi here to board the ship and travel to the arena with the remaining contestants, ami már megvolt. Ja, Intelt velük lehet szerezni. De majd legközelebb beszélünk velük rendesen. Ó, tényleg melyik volt az, amit Jahoda csinált, mindjárt utána nézek. Best build kaja, melyik az a tekercs. Fruit tandem turnovers, és ezt még tud. Ki nem írná, hogy rohadjon meg. Sima kaja. Hol van, hol van? Ha megvettem egyáltalán, de nem vagyok benne biztos. Ja, itt van. Ja, csak Mr. Burnberry nincsen. Túl sok hozzá, mindegy, csinálok egy pont 6-ot. Ha nem adja ki végül. Na csak meg lett az after class practice, és majd bogyózunk valamikor később. Ja, és akkor egyelőre tényleg ennyit volna. És akkor még mindig nem ígérem, hogy minden napra lesz valami Genshin, sőt, az nem az lenne.
Pénteki. Palátban nincsen semmi. Az egyszéseket nézem inkább. Jó, mondjuk praxisból van baromi soka, úgyhogy... Néztem őt, ez is szerdai még természetesen. Na meg van a C1. Jó, akkor egy szerasz fejlesztő jöhet majd. És próbál majd nem megdögleni ennél a hegyi oroszlánnál. Jó, van itt elég. Úgyhogy nem kell külön a praxisokat megszeregetni. Akkor holnap C1 fejlesztő. Fú, jó, Kolumbinát is kéne fejleszteni tovább. Jó, szerintem egyelőre. Jó, Kolumbinálok. De szerintem a random csapatot kéne még mindig fejleszteni, csak azért hagyom el mindig ezeket, aztán jönnek a szülinaposok, meg a szokásos egy szünet. Na mindegy, talán. Kiket írtam még be, akik rajta vannak a listán. Nem helyzulni lett, sincs fenn. Jó, szerintem egy vendor kompenzációs fejlesztő. Jöhet majd. Jó, de ha már itt tartunk, akkor inkább egy C1-es fejlesztő. Meg egy friendship-es is kell majd, úgyhogy... Jó, akkor vendor kompenzációs, és utána jöhetne majd egy Kolumbina rögtön. 90-es szintig csak el tudjuk majd vinni. Akkor tényleg ennyi lett volna ez a mai. Holnap találkozunk elméletileg, de ha nem, akkor... Majd valamikor talán legkorábban 3 rövid horrorral, mert láttam mégiscsak valaki várja. És ugye az most már fix. Ha belegevedek is, addig is szevasztok. Ne felejtjétek a tetszett, iratkozzatok fel, vagy lájkoljatok, amit akartok, vagy kövessetek a Twitch-en, vagy iratkozzatok fel Twitch-en, ha teljesen elment az eszetek, szevasztok.